Ebben a videóban egy másik viszonylag egyszerű identifikációs módszert szeretnék bemutatni, és itt az átviteli karakterisztikából indulunk el, tehát feltételezzük, hogy az átviteli karakterisztika mérésből ismert. Egy példát rajzolok, amik az átviteli karakterisztika amplitúdó karakterisztikája így néz ki, fázis karakterisztikája pedig így néz ki. Tehát ezt méréssel felvesszük. Ezek után ezeket a mérési eredményeket ki kell venni valahogy, valamilyen felosztással, nem kell, hogy egyenletes felosztású legyen ez a mérési sor kivétel, tehát lehet valahol sűrűbb, valahol ritkább, például ott érdemes sűrűbbre venni, ahol az átviteli karakterisztika kicsit gyorsabban változik, tehát onnan több mérést kivenni, ahol kevésbé változik, például ezen a helyen ott nem muszáj olyan sok adatot kivenni. Tehát ez lenne az első mérési pont, ez a második mérési pont, ez a harmadik, és így tovább ez az n-edik mérési pont. Tehát tulajdonképpen a mérésről azt feltételezzük, hogy egy vevék alap alakban adott, j omega k-ban, és ez a k, ez megy 1-től egészen n-ig. Tehát n számú pontban ismerjük az átviteli karakterisztikát, vagy ilyen abszolút érték fázis formában, vagy valós rész, képzetes rész formában, ennek tulajdonképpen nincs jelentősége. Utána felállítunk egy modellt. A modellt azt mondjuk, hogy a vevői j omega átviteli karakterisztikája legyen egy polinóm per polinóm alakú kifejezés, hiszen ilyen kell, hogy legyen, aminek az alakja például b j omega osztva a j omega. És azt szeretnénk elérni, hogy minden pontban ez a kettő hát megegyezzen, legalábbis jó közel kerüljön egymáshoz. Azt szeretnénk tehát elérni, hogy egy j függvényt szeretnénk minimalizálni, és ez a függvény úgy fog kinézni, hogy egy ketted szumma, azt csinálom, hogy a vevéből kivonom a vevék alapot, tehát a vevé j omega k minusz vevé kalap j omega k-nak a négyzetét vesszük. Tehát ez mindig nagyon jó függvény, azért, mert a különbségnek a négyzetét vesszük, ez egy mindig pozitív függvény lesz, aminek a minimumát keressük, és ilyen esetekben ez a minimum, ez a nulla, a minimumát fogjuk keresni. A k megy 1-től n-ig, és tulajdonképpen egy ilyen függvény, olyan kvadratikus függvény, ennek mindig van egy minimum pontja, és ezt fogjuk meghatározni. Tehát azt a b-t és az a-t, amely ezt a függvényt, ezt a j-t minimalizálni igyekszik a paraméterek függvényében. Az 1 kettet később látni fogjuk azért jó, mert hogyha ezt deriváljuk, akkor a négyzet miatt megjelenik egy kettes, és az pont ki fogja ejteni. Nem lenne rá szükség, csak ezt a kényelmet segíti. Tehát teljesen mindegy, hogy ezt a függvényt minimalizáljuk, vagy esetleg a felét minimalizáljuk. Ennek nincs jelentősége ebből a szempontból. Tehát ez egy praktikusan megválasztott függvény, és itt is lehet látni, hogy a modellt ki fogjuk számolni az omega k helyeken, és nyilván a modell által adott átviteli karakterisztikát és a mérés átviteli karakterisztikáját a mérési pontokban 1-től n-ig összehasonlítjuk, ezeket a hibákat össze fogjuk adni, és ezt szeretnénk minimalizálni. Tehát az lenne a cél, hogy ez minimális legyen. Erre mutatok itt egy nagyon egyszerű technikát, és a matematikai részleteket egy kicsit elhallgatva, mert nem, most nem az lenne a lényeg, hanem az lenne a lényeg, hogy egy technika legyen a kezünkben, hogyha ez a mérés megvan, akkor hogy lehet előállítani a modellt. Tehát ez lenne tehát a B per A, vagyis a B J omega K per A J omega K. Ezzel az a baj, hogy itt az lenne, hogy B per A, és itt az lenne, hogy mínusz vevék alap. Most a tört miatt ez nem lineáris függvény lenne, viszont van egy trükk, amit úgy lehet elképzelni, hogy azt szeretnénk, hogy a vevé az legyen egyenlő a vevék alappal. Vagyis a B per A az legyen egyenlő a vevék alappal. Ez egy nem lineáris kapcsolata a B per A miatt, a tört miatt. Ha átszorzunk A-val, vagyis a nevezővel, azt kapjuk, hogy B egyenlő A-szor vevék alap. Ezt úgy írom tovább, hogy B minusz A-szor vevék alap egyenlő nulla. Tehát nem a B per A minusz vevék alapot fogjuk minimalizálni, hanem a
B-ászorvevék alapot fogjuk minimalizálni, a kettő tulajdonképpen ugyanaz. Tehát a célfüggvény az úgy fog kinézni, hogy 1 ketted, szumma k megy 1-től n-ig, b j omega k minusz a j omega k szorozva vevék alap j omega k a négyzeten, és ez menjen minimumhoz. Ez már egy lineáris alap, és ezt jóval egyszerűbb lesz minimalizálni, illetve felhasználni. Tehát ehelyett ezt fogjuk használni. Most egy példát szeretnék ide felírni, méghozzá egy olyat, hogy a b per a az legyen egy másodfokú függvény, ami nagyon sokszor előfordul. Tehát legyen az, hogy j omega a négyzeten plusz a egyszer j omega plusz a2, ez lenne a nevező, egy másodfokú polinom, a számláló pedig b egyszer j omega plusz b2. Tehát legyen ez a példa, jó? Egy illusztratív példa. Ami azt jelenti, hogy van négy paraméter, a négy paraméter a b1, a b2, az a1 és az a2. Ezeket szeretnénk meghatározni. Ezek a kérdéses paraméterek ebben az átviteli függvényben, vagyis a modellben. A modellről tehát feltételezzük, hogy másodfokú. Természetesen ezt lehet bővíteni, tehát lehet a nevező harmad, negyed, stb. Fokú, és a számláló is lehet tulajdonképpen akár hanyad fokú, természetesen betartva azt, hogy a számláló fokszáma az kisebb, mint a nevező fokszáma. A mi függvényeinkben legalábbis. Tehát négy paraméter van, tehát valahogy kellene négy egyenletet csinálni, hogy ezt a problémát meg tudjuk oldani. Ezt pedig úgy lehet felírni, hogy most már tudjuk, hogy a J, ez a célfüggvény, ez függ a B1-től, a B2-től, az A1-től és az A2-től. És hogyha ezt deriváljuk B1, B2, A1 és A2 szerint, és azokat mind ezeket a deriváltokat egyesével nullává tesszük, akkor gyakorlatilag elő fog állni a minimalizálás feladata, amelyen ezt meg tudjuk oldani. Na most a B-re és az A-ra behelyettesítem ezt a konkrét feladatot, vagyis a J funkcionál, egy függvény, amit minimalizálni szeretnénk, B1, B2, A1, A2 paraméterektől függ, és ez egyenlő azzal, hogy 1 kettet szumma K megy 1-től n-ig. A B helyére tehát beírom azt, hogy B1-szer J omega plusz B2 minusz. Az A helyére beírom ezt a tagot, hogy J omega négyzet plusz A1 J omega plusz A2 szorozva vevék alap J omegával, és ennek a négyzetét vesszük. Természetesen az omega helyére omega k-t kell írni mindenütt, hiszen ezeken a helyeken szeretnénk az egyezést előírni. De lehet látni, hogy tényleg négy paramétertől függ ez a függvény, amelynek a minimumát keressük. Tehát most elő kell állítani azt, hogy dj per db1. Elő kell állítani azt, hogy dj per db2, dj per a1, dj per da2. A b1 paraméter szerinti deriválás úgy történik, hogy ez az egész, ugye a négyzet miatt kiejti az 1 kettedet, és azt fogjuk kapni, hogy szumma k szerint, kicsit rövidebben írjam ezt a zárójelet, ezt az egészet, így fogom jelölni, tehát nem írom ki még egyszer. A négyzet kiejti ezt, és a b1 szerinti deriválásnál ezt a tagot kell még deriválni b1 szerint, a belső függvényben, ami j omega k. És ezt egyenlővé tesszük nullával. A következő a b2 szerinti deriválás, szintén szumma k, a zárójel megmaradt, tehát ez a teljes függvény. B2 szerinti deriválás az egyet fog jelenteni, és ezt egyenlővé tesszük nullával. Jön az A1. Megint csak megmarad ez a nagy zárójel. Az A1 szerinti deriválás az a j omega k szorozva vevék alapot jelenti.
egyenlővé tesszük nullával, és végezetül summa k az A2 szerinti deriválásnál csak a vevékával, vevék alappal kell szorozni, és ezt egyenlővé tesszük nullával. Akár mekkora ez a függvény, már úgy értem, hogy a számlálója és a nevező, ezt mindig ugyanígy kell megtenni, és azt láthatjuk, hogy van mindegyikben egy közös tag. Méghozzá ez a szumma. Ez közös. És ez tartalmazza a kérdéses paramétereket, ami mellette áll szorzóban az I omega K. 1. I omega K szor vevék alap és vevék alap. És ezek bármekkorák is legyenek, ugye sosem lesznek tulajdonképpen szinte nullák, bármekkorák is legyenek, ha ez a tag nulla, akkor az egyenlőség biztos fennáll. Ez azt jelenti tehát, hogy ennek a tagnak kell nullának lenni. Tehát egy nagyon egyszerű feltétel állít elő, amit ki is írunk külön, tehát hogy a B egyszer J omega K plusz a B2, és felbontom most ezt az zárójelet, mínusz J omega négyzet, J omega K négyzet vevék alap, mínusz A egyszer J omega K szor a vevék alap, és mínusz A2 szor a vevék alap egyenlő kell, hogy legyen nullával. Tehát ebben van négy ismeretlen, a B1, a B2, A1, A2, hogy ezt már elmondtam többször is. Nézzük meg, hogy lehet ezt megoldani. Úgy lehet megoldani, hogy összegyűjtjük az együtthatókat, a B1 együtthatói, a B2 együtthatói, az A1 és az A2 együtthatóit. A B1 együtthatója lehet látni, hogy a J omega K. Ide írom alája, J omega K. A B2 együtthatója mindig egy. Az A1 együtthatója mínusz A1 szer J omega K. Az A2 együtthatója, bocsánat, a vevék alapot lefelejtettem, vevék alap. Az A2-nek pedig mínusz vevék alap. Ha ezeket az együtthatókat összegyűjtjük, és kiszámoljuk minden körfrekvenciára, akkor ez lesz az első sora ennek a mátrixnak, az első mérési pontban. Lesz egy második sora a mátrixnak, amikor az omega k helyére a második értéket helyettesítjük be. A harmadik mérési pontból behelyettesítve az omega k-kat és természetesen a vevék alapot, megkapjuk a harmadik sort, és ezt minden egyes mért értékre megtéve egy n sorból álló és négy oszlopból álló mátrixot fogunk kapni. Tehát egy n-szer 4-es mátrixot, amelyet be kell szorozni most már a B1, lemásolom ezeket az együtthatókat, B1, B2, A1, A2. Egyenlő. És hogyha megnézzük, ezt a tagot még nem használtuk fel, ezt át kell vinni a jobb oldalra. És a jobb oldalon ezt az értéket, hogy J omega K négyzet vevék alap, ki kell számolni minden egyes mérési pontban, az elsőben, a másodikban, egészen az n-edik. Tehát ez egy n sorból álló és egy oszlopból álló vektor lesz. Hogyha ezt elnevezem A mátrixnak, miután feltöltjük, ezt mondjuk elnevezem B oszlop vektornak, ezt meg egy P paraméter vektornak, akkor kapok egy olyan hát egyenletrendszert, amely úgy néz ki, hogy A szor P egyenlő B-vel. Ezt már meg tudnánk oldani, de egy nagy probléma van, hogy az A mátrix lehet látni, hogy nem kvadratikus, mert csak négy oszlopa van, viszont lehet, hogy 100 sora, hogyha 100 mérést végeztünk. A B-nek szintén itt 100 sora van egy oszloppal, viszont nem 100 ismeretlen van, hanem csak 4. Na itt hallgatok el a matematikai részleteket, ezért azt, és azt csináljuk, hogy ezt az egyenletrendszert balról beszorzom A transzponáltal. Tehát azt fogom kapni, hogy A transzponált A szorozva P-vel az egyenlő A transzponált szor a B. Tehát egy kicsit később egy másik videóban erre ki fogunk térni, hogy ez az egyenletrendszer hogy áll elő. Ezt lineáris paraméterbecslésnek hívják egyébként. Írom, lineáris paraméterbecslés.
ezt a technikát. És ennek az a nagy lényege, hogy az átranszponált mátrix, az ugye a transzponálás miatt négyszer, négy sora és n oszlopa van, az A mátrixnak n-szer 4, a P az egy 4-szer 1-es, az A transzponált megint csak 4-szer n-es, a B az pedig n-szer 1-es. És hogy ezeket a szorzásokat elvégezzük, akkor az A transzponált A-ból ezek miatt a méretek miatt, hogy 4-szer n és n-szer 4, előáll egy 4-szer 4-es mátrix, a P vektor az 4-szer 1-es, és az A transzponált B-ből előáll egy 4-szer 1-es mátrix. Tehát gyakorlatilag egy 4-szer 4-es mátrix szorozva a P-vektorra, ami 4 elemet tartalmaz, egyenlő egy 4-szer 1-es oszlopvektorral. És ezt már meg tudjuk oldani, nevezetesen úgy, hogy a P-paraméter vektor az az A transzponált A inverze A transzponált B. És a P paraméter vektor első eleme lesz a B1, a második eleme a B2, a harmadik eleme az A1 és az A2, és így elő lehet állítani tulajdonképpen ezt az átviteli karakterisztikát, ami a kérdés volt ebben az esetben. Tehát ez a mátrix invertálható kell legyen, és ennek az invertálhatósága azért függ a mérési eredményektől természetesen, hiszen abból épülnek fel. Tehát ez egy megfelelő algoritmust kell találni, és ez a például a MATLABban, Skillabban, Octave-ban rendelkezésre áll.